Hát a lóval való kapcsolat nekem nagyon egyszerűen kezdődött, mert édesapám is nagy lovasnak számított az én gondolatom szerint. Mint a régi paraszt embereknél, gyere fiam, földoblak a ló hátára, aztán mennyi. És akkor földobott a ló hátára, én ott is maradtam. Nagyjából úgy nőttem fel, tudod, hogy kint mindig a természetben vagy ló, vagy valami mindig volt. Tehát ha valaki szereti a lovat, és ezt szeretné csinálni, akkor úgyis ezt fogja csinálni. Igazából ugye ezt is tanultam, Kiskunfélegyházán lovász szakot, és ez már valahogy úgy belém égett, tehát hogy a gyárba én nem biztos, hogy el tudnék menni dolgozni, mert nem. És nem is szeretnék más csinálni egyébként a jövőben sem. 10 éve vagyok itt a pusztán. Apu az lovakkal foglalkozott, ugyanúgy csikós is volt, és akkor ugye ez gyerekkorom óta így én lovak közt nevelkedtem, igazán így is lehet mondani. Csikósként kezdtem, de ugye volt olyan munkahelyem, ahol volt lehetőségem arra, hogy például a sportlovazásba is belekóstoljak. De viszont engem nem fogott meg annyira, mint a csikóskodás. A sportlovaglásba ott szabályok szerint kell élni. A csikóskodásba azért nem. Azt azért szem előtt kell tartani, hogy ez nem úgy van, sok ember azt képzeli, hogy itt semmi képzés nélkül fölpattanunk, és akkor ez így lefekszik meg fölül. Hát azért ehhez is kell valamilyen szinten érteni, a sportlovazásra is kell érteni, de ehhez is. Sok mindenre kell figyelni, de főleg a lóra szerintem. De viszont a csikós szakmában is vannak ilyen, például ugrásváltás, a csizma segítség, szárkezelés, az még ráadásul megbonyolítja, hogy karikásustort használsz közben, egy kézzel irányítod a lovat. Vannak hasonlóságok, de vannak teljesen eltérő dolgok is. Hát én a Vodka nevű lovat használom, egy sárga, kisbéri félvér. Mikor idejöttem dolgozni, őt nem használta senki, ugye csődör volt, és hát nagyon megszerettem ezt a lovat egyébként. Körülbelül egy másfél hónap alatt ezt megtanulta. Tehát a fekvés, a hasalás, az ülés. Az ülés például a lónak nem természetes testpóz, tehát az talán a legnehezebb, de viszont a fekvés is, tehát rávenni, hogy lefeküdjön először, nem magától, az ugyanolyan nehéz. Még előtte be kell durrogni, ami azt jelenti, hogy karikásostorral durrogni, tehát attól szoktak félni a lovak, de megszokják. Tehát ugye nincsenek vele bántva, nincs fejbevágva vele, nincs semmi, csak a hang ugye, hogy durran ott a füle mellett. Én úgy kerültem kapcsolatba a pusztöltössel, hogy volt egy olyan alkalom, mikor itt dolgoztunk, és nem volt hajtó, és volt rá lehetőség, hogy állj fel, tanulj. És akkor hát egy idő után, ugye, amikor felállt az ember, meg ment is, meg próbálta, akkor úgy megtetszett. Hát egy idő után dicsőségé válik az embernek, hogy hát ezt meg tudod csinálni. És akkor odáig sikerült ezt a pusztöltös hajtást tökéletesíteni. Különböző segítségek és emberek segítettek nekem is ebbe, hogy 2016-ban sikerült egy Guinness rekordot felállítani, ahol 17 lóval hajtottam pusztafogatot. Azért is sem csinálok mást, lehetne mást csinálni, de nem. Mert édesapámat én elég korán elvesztettem, én egyedül éltem vele. Ő is
itt dolgozott, és ezt csinálta, amit most én. Ő neki az apja is. És valahol úgy azt érzem sokszor, hogy nekem ezt kezdtem el csinálni, ő is ezt csinálta, ő is lovazott, ezt kell csinálnom, és arról nem is beszélve, hogy én szívesen is csinálom. A legelső játék az a székfoglaló, van 5 lovas, 5 csikós, és elindulnak a pályán különböző irányba, egy csikós fütyül, és mindenki jön oda a székhez végül is, és aki le tud ülni, az győz, és mindig egy kiesik. Utána jön például a köcsögverés, tehát ott egy egyenes vonalon kell elmenni a lónak, ki lassabban, ki gyorsabban, tehát ott és az ostorral le kell ütni a bábút. Pohárvitel, az felveszünk egy tele korsót, körbe kell menni a pályán, itt is ki lassabban, ki gyorsabban, és akinek a legtöbb marad, az megissza a legtöbbet. És a végén szokott lenni általában a kendőtépés, tehát egy csikós viszi a kendőt, berakja ide a mellényéhez, és akkor a többi csikós elveszi tőle. Ugye ez volt régen, hogy aki megszerzi a kendőt, az 1 évig ingyen eszik-iszik a csárdában. Hát ehhez ló is kell, igen, ami tényleg olyan, meg ugye az embernek is ott kell lenni, főleg ugye, hogy egy szőrén így meg tudja ülni a lovat. Hát teljesen más, ugye nem tudsz támasztani semmit, ugye nem kapaszkodhatsz a szájába, mert akkor nem megy előre, valamilyen szinten csak kell neki szárat adni, és ugye 2 belső comboddal ugye tartod igazából a lovat. Ugye jó bele kell ülni, és ugye ez ahogyan annál is egy művészet fennmaradni, mert ugye nagyon sokan profin lovagolnak nyerekbe, de ha felültetett szőrén, akkor az első kanyarba leesnek. Valamelyik betanul 2 hónap alatt, 1 hónap alatt, van olyan is, hogy 3 hét alatt, ez változó, lótól függ. Elkezdjük belovagolni a lovat, akkor nyeregbe történik, és amikor már nyereg alatt jól megy az a ló, akkor utána lehet venni a nyerget, és akkor utána szőrén folytassuk tovább. Ez teljesen más, mint a nyeregben, tehát tényleg, a szószoros értelmében. Már a felszállástól kezdve teljesen más. A továbbiakban ugye a szárkezelés, mert ugye az sem mindegy, hogy fogjuk a lovat, hogy nagyon belefogunk a szájába, inkább olyan lazábban, meg ugye ez lótól is függ, hogy milyen kéz, mert ugye túl erős késsel jól lónak. Hát ezt is lehet ugye 2 kézvel fogni, ami úgymond az a szabályos, de viszont egy kézben szokták a csikósok, tehát ugye egy kézbe fogják, és a másik kézzel viszont durrognak a lovon. Először nem a ló hátán kezd el helyesen durrogni, nem fog tudni, hanem először úgymond földön. Viszi magával, csinálja a napi teendőjét, én is úgy csináltam gyerekkoromban, vittem magammal az ustort, akkor is húztam, amikor nem kellett, már útáltak érte. De meg akarod tanulni, akkor csinálom. Van tényleg egy kicsit ez a puszta, a szabadság, a köttetlenség. Betanítasz egy lovat, kocsiba, akár háton. Ez valahol mindig egy jó érzés, hogy na ezt én csináltam.